Sziasztok! Jelenleg egy unboxing videóval szeretnék nektek kedveskedni. Már régóta szerettem volna egy ilyesfajta videót is elkészíteni. Na igen ám, de viszont semmi ötletem nem volt, hogy mégis miről kellene készítenem ezt a videót. Tehát mi legyen az a tárgy, mivel egyszerűen semmi sem jutott az eszembe. Így hát a vak szerencsére bíztam a dolgot. Aztán elindultam a szokásos bevásárlói körutamra, és tettem egy kitérőt a műszaki cuccok felé, és akkor hirtelen megakadt a szemem ezen, ami nem más, mint egy lépésszámláló. Ideig még nem bontottam ki, csak így csomagoláson keresztül próbálgattam, megnézegettem. Most lenulláztam. Amit látom, van rajta egy ilyen övre csatolhatós kis része. Ennek végig is az a lényege, gondolom, hogy tehát mindig, amikor lép az ember egyet, akkor erre a huppanásra ugrik egyet a számláló, és így megtudhatjuk, hogy mégis mennyit léptünk egyik ponttól a másikig. Tök jó, végre nem kell saját magamban számogatnom. Hát először így próbáltam ki, mert így akadt kézre. Hát így értelemszerűen nem ugrott semmit se. Aztán kb. 1-2 perc után jutott eszembe, hogy mégis miért fordul rá úgy bárki is. Közben ez valószínűleg ilyen függőleges állapotban lesz majd rajtunk. Vagy hát rajtam. Meg hát a használóján. Tehát amikor így lép egyet az ember, akkor így ugornia kellene egyet. Igen, és ugrott is. Hát, nem tudom, nem volt valami nagy árért, ezt a videó érdekében megvettem. Ahogy meghasználni lehet, hogy csak így kipróbálás szinten fogom pár alkalommal. És akkor meg is próbálom kibontani. Na várjunk csak. Na jó, lehet, hogy tartok egy kis bemutatót, hogy ne próbáljátok meg kibontani. Félkézzel egy kicsit nehéz. Hát nem irigylem a félkézű embereket. Na jó, nem bohockodom. Mindjárt visszajövök. És vissza is jöttem. Na, hát ki is bontottam már ezt a kis vackot. Hogy nézem, ez magától kikapcsolt. Na jó. Tehát igen, akkor jól láttam így csomagoláson kívül, hogy ez itt egy övre akaszthatós kis rész. Hát semmi extra nincs rajta, végül is. Tehát, igen. Na jó van. Örülök, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, akkor értékeljétek. Ha nem, akkor is. Hát, és akkor sziasztok!